A nevem Joaquin Gálvez. Azért járom a világot, hogy rátaláljak a legjobb borokra és a mögöttük álló emberekre. Nem hagyom magamat megvezetni csillogó címkék és hangzatos nevek által. Hobbim a japán éjászat, és van egy borsém. Ez utóbbi miatt egyesek megszólnak, azt mondják, válsághelyzetben vagyunk. Ez igaz. Én is érzem magamon az élet közepi válságot. Sok éven át oktattam és segítkeztem különböző borászatoknál. Eljött az idő, hogy kiszálljak a mókuskerékből, és bemutassam önöknek azokat a nagyszerű ültetvényeket és pincéket, amelyeket van szerencsém ismerni. Minden meglátogatott régióban szervezünk egy kóstolót, és megismerjük az általam kedvelt termelőket. Ne aprózzuk el! Kezdjük a legnagyobb szőlőterülettel rendelkező bortermővidékkel, Castilla La Mancha-val. Castilla La Mancha. Ha 20 évvel ezelőtt valaki azt mondja, hogy világszínvonalú italok kerülhetnek ki ilyen forró éghajlatú területekről, mindenki kinevette volna. A csúcsborokat akkoriban egyértelműen a hűvösebb vagy mérsékelten meleg területekhez kötötték. A mai adásunkban utána járunk, miként sikerült mégis az érre törnie Castilla La Mancha néhány borászatának. Az öltözékemet elnézve, ki gondolná, hogy La Mancha szívében járunk és szeptember végét írunk. Ezen a környéken lényegében egyetlen, csak erre a borvidékre jellemző szőlő az Ayran terem. Ez a legnagyobb területen művelt fajta a világon, ami hozzávetőlegesen 500 000 hektárt jelent. Több mint 100 000 hektár termését sherry brandy készítéséhez használják fel, ami nem tévesztendő össze a sherry borral. Látni fogjuk a különböző termesztésmódokat. Egyrészt a tradicionális bakművelési tőkéket, melyek a talajhoz közel teremnek. Egyesek szerint ez már bányaművelés olyan alacsony. Másrészt modern ültetvényeket is láthatunk. Én kiudozom. Kubai? La Mancha vidékén mindig rengeteg a japán turista, aki kíváncsiak Don Quixote hazájára. Egy jó barátom, Mauricio Macaron is jól ismeri a látogatók igényeit. Szerény véleményem szerint Mauricio az egyik legjobb idegenvezető a világon, és Toledo a szívecsücske. Egészen különleges fickó. Családja mindig is szoros kötődést mutatott a művészetek iránt. A polgárháborúban segítettek megmenteni a Prado Múzeum műkincseit. Apja híres metszetkészítő volt, nagyapja vásárolta meg a Guernicát Spanyolország számára, míg nagybátyja a spanyol és az angol királyi család festője volt. Láthatjuk, hogy Toledo egy természetes erődítményre épült. A folyó körbeveszi a dombokat, stratégiai szerepet adva a városnak, mely évszázadokon át roppant fontos szerepet töltött be. A vizigót birodalom fővárosa volt, a kasztíliai királyságban is számon tartották, a 16. századtól Madridba költözéséig a főbíróság székhelye volt. Nagy öröm, hogy Mauricióval sétálhatok a város utcáin. A legenda szerint sok zsidó családban még ma is megvan a toledói házuk kulcsa, ahonnan 1492-ben kiűzték őket. Érdekes látni, hogy a város egyes részei szinte semmit sem változtak azóta. És megismerkedem a város tradicionális édességével, a marcipánnal. Jó estét kívánok! Parancsoljon! Szuper! Kösz, Mauricio, kedves vagy! Ugyan semmiség! Ahogy azt várni lehetett, számos kisebb-nagyobb borbár és vinotéka működik a városban. Számomra meglepő, milyen sokan érdeklődnek a helyi borok iránt, azok közül, akik több ezer kilométerrel távolabb élnek.
Megfigyeltem, hogy a nagy folyók mentén mindig találni kiváló borokat is. A Tajo a leghosszabb folyó Spanyolországban, sőt az egész ibériai félszigeten, 1008 kilométeres, így nem csoda, hogy jó sok szőlőültetvény található a kanyarulatai mentén. Egy fantasztikus helyre, Adolfo boros pincéjébe fogunk ellátogatni. Adolfo kiváló szakács, aki megvett egy pincét, ahol az éttermében kínált borokat akarta tárolni. Elkezdett ásni, és hirtelen járatok egész sorára bukkant. Mára ez lett Spanyolország egyik legszebb borpincéje. Induljunk. Rendben, mehet. Merre arra? Mondjuk erre. A város rengeteg titkot rejt. Mauricio számtalan történetet ismer az elrejtett kincsekről. Ezek egyike Salamon király asztala, mely korlátlan tudást ígért annak, aki megtalálja. Mielőtt híressé vált, Buñuel, Dalí és García Lorca is ezt az erekét kereste éjszakánként Toledo utcáin. Ki tudja, talán meg is találták. A föld alatt alagutak szelik át a várost, ezek közé tartoznak azok is, melyeket a híres séf Adolfo állított helyre úgy, hogy értékes borkészletét őrizhesse bennük. A tárolás fontos feltétele a hőmérséklet és a páratartalom. Pontosan, ez a két legfőbb paraméter. Itt a pincénkben körülbelül 75-78% a relatív páratartalom, a hőmérséklet pedig állandóan 14-15 fok körül alakul. Hogyan lehetséges ez itt Toledo központjában? Milyen helyre kerültünk? Az egészet annak köszönhetjük, hogy valaki a 9. században kiásta ezeket az alagutakat. Hálásnak kell lennünk az őseink erőfeszítéseiért. Mi például 250 teherautónyi földet hordtunk. Beszéltünk arról, hogy La Mancha alkalmas minőségi borok készítésére, de ha rosszul tároljuk őket, az egész mit sem ér. Egyetértek. Mire való ez a műanyagfólia? Ennek roppant egyszerű oka van. A címke így tökéletes állapotban marad fenn, és amikor az asztalhoz visszük, leolvasható róla az évjárat, a termőhely, vagy bármilyen más információ. Ha az elmúlt 20-25 évet nézzük, óriási fejlődés zajlott a borvilágában. Mindenképpen. Sokkal többen figyelnek a tárolásra. Bármilyen jó a bor, a nem megfelelő körülmények tönkre teszik. Ez igaz. A borok esetén egyes szintről százasra léptünk. Ez a vidék talán soha nem termett olyan jó borokat, mint ma. Persze, zárt üvegből nehéz kóstolni. Akkor bontsuk ki. Szerintem is itt az ideje, hogy kóstoljunk rendben, így legalább azt is látjuk, mi lesz a fólia sorsa. Ha jól tudom, most 4 hasonló árfekvésű bort kóstolunk. Úgy van. Először is szagoljuk meg őket, érezzük az illatukat. Kezded vagy kezdjem? Csináljuk együtt. Ez hihetetlen. Annyira finom. Meg akarom enni. Lássuk csak. Most jön a harmadik bor. Bámulatos. Az aromajegyek igazi szimfóniáját mutatja. Micsoda érettség, és mégis annyira friss. A tölgy tökéletesen integrálódott, ez érdekel. Akkor ennek adnád a legmagasabb pont számot? Ó, igen. Ezt a borászatot szeretném meglátogatni. Mindenképpen ide mennék el, ha lehet. Nem hagyom itt. Érdemes megint. Adolfo pincéjében tett látogatásom során felfedeztem egy izgalmas bort. Kieszközöltem, hogy felkereshessem az ültetvényt, ahol a szőlő terem. A magas színvonalú borkészítés élő példája ez a hely. A környék tradicionális szőlőtermő területein a világ egyik legnagyobb mennyiségben telepített szőlőfajtája, az Ayran az uralkodó. A
Ez itt La Mancha királynője, az Irene. Az idei rendkívül száraz év volt, ezért a hajtás növekedés is visszafogott. Ez persze nem akadályozta meg abban, hogy termést hozzon. Kóstoljuk csak meg. Egészen semleges. Igazából nincs semmilyen íze. Mindjárt megfulladok tőle. Enyhén édesnek érzem. De ez minden. Nézzünk egy másik bogyót, mondjuk innen, ami aranyszínű, mert több napfény érte. Látják, mennyire eltérő az árnyalatuk? Ezt hosszabban sütötte a nap. Ez az aranyszőlő édesebb, de ugyanannyira íztelen, mint a másik. Sokan azért választják ezt a fajtát, mert mindenképpen hoz termést, bármilyen erősen visszametsző. Hogy ez mit jelent? Az ilyen területeken, ahol kevés a csapadék, fontos, hogy a szőlő már az első rügytől termékeny szálat hozzon. Persze az ilyen aromák nélküli szőlő nem igen lehet nemzetközi szinten is versenyképes. Anglia hatása számos borfajtán és stíluson érezhető, elég csak a portóira vagy a sherryre gondolni. De vajon mi közük lehet La Mancha szőlőihez? Mindjárt megmutatom. Itt találjuk ugyebár az európai nemes részt ráoltva az amerikai alanyra. Ide lent egészen kicsi, ribizli méretű bogyók nőnek, amelyek egyáltalán nem édesek. Fó, de savanyú! Manapság minden nemes részt amerikai alanyra kell oltani, méghozzá azért, mert a brit botanikusoknak egyszer az a remek ötlete támadt, hogy amerikai fajtákat hoznak ide, tönkretéve Európa szőlőit. Kösz, Anglia! I'm praying for rain in California. Itt is vagyunk. A mögöttem látható óriási tartályokba kerül a rengeteg szőlőleve. 500 ezer hektárnyi Irene jut el idáig a feldolgozó üzemekbe. Az ilyen pincészeteknél minden olyan gigantikus méretű, mint ezek a tartályok. Megérkezik a szőlő, lemérik a tömegét, a cukortartalma alapján besorolják, és ennek ismeretében fizetnek érte. Semmi más nem vesznek figyelembe, csak a cukrot. Miért? Mert alkoholt akarnak. And the music takes me back to Tennessee. Magam mögött hagytam a giga acéltartályokat, és folytatom az utamat a borászat felé, ahol az a bor készült, mely elkápráztatott engem Adolfo éttermében. Ám mielőtt megérkezünk, még szeretném megmutatni, hogy Castilla-La Mancha területén nem csupán az alkohol lepárlása a cél, ezért teszünk egy gyors kitérőt egy új borászat felé. Íme ilyen egy tökéletesen kiegyensúlyozott ültetvény. Érdemes megfigyelni a levélfelület méretét, és azt is, hogy a hajtások között jár a levegő, nem túl tömöttek. A fény és a szellő is bejut, ez biztosítja a szőlő egészséges fejlődését. Ez létfontosságú, de nagyon nehéz elérni, mert ez azt is jelenti, hogy tökélyre kell fejleszteni az öntözést, a vízellátást. Most megkóstolom a szőlőt, ez mindent elárul. Ez itt a Cabernet Sauvignon. Ha azt látjuk, hogy ilyen apró bogyók lógnak a fürtön, szinte biztos, hogy ezzel a fajtával állunk szemben. Az ízében ribizli, érett bogyós gyümölcsök köszönnek vissza. Nagyon kellemes. Egy fontos teszt, ha kinyomjuk a bogyó húsát és elrágcsáljuk a héját, ebből sok minden kiderül. Mindegy, hogy meddig tartom a számban, nem érzem zöldnek. Ha nem eléggé érett a szőlő, az olyan érzés, mintha a szőlő levelét csócsálnánk. Ilyenkor, ha az erjesztés során a héját hosszan hagyjuk a lével, zöld ízt kapunk. A vörösborok esetén nem egy, hanem háromféle érettségről beszélünk. Az alkoholos érettség, amikor elég cukor van a szőlőben a savak ellensúlyozására. A másik az aromatikus érettség. Minden gyümölcs lehet aromás vagy íztelen. Egy alma is lehet édes, de íztelen. Ha érezzük az aromákat az illatban és ízben, akkor érett. Itt érezhető az aromatikus érettség, és a harmadik a héj érettsége. Bármeddig is rágcsáljuk, nem keletkezik zöld íz a szánkban. Ez a szüret optimális időpontja.
Ismét útra kelünk, de ránk esteledik, amikor megérkezünk Malpica városába, Galvestől kissé északra. Mázlink van, mert teljesen véletlenül egy látványos esemény kellős közepébe csöppenünk. Hány óra van? Ja, sűrű sötét éjszaka. Itt állunk La Mancha szívében. Éppen erre jártam, kóstolgattam a szőlőt, és egyszer csak felbukkantak ezek az emberek. Mit művelnek? Miért most kell szüretelni? Nyilván ennek is megvan a maga oka. Egy ilyen forró vidéken előnyös éjszaka leszedni a termést, mert így sokkal frissebb marad. Könnyebb irányítani az erjedés hőmérsékletét, és a darazsak sem fognak megcsípni minket a fürtök leszedése közben, mivel ilyenkor épp alszanak. Ismerkedjünk meg a szüretelőkkel. Jó éjszakát! Jó ét! Mit szüretelnek? Petit verdot. Aha, és milyen? Elég édes. Megkóstolhatom? Persze, nyugodtan. Nem látom, nekem nincs lámpám. Felkelt a nap, közeleg a találka híres vendéglátómmal, akinek a kilétére hamarosan fény derül. Azokról a kifejezetten elegáns borokról fogunk beszélgetni, melyek az ő birtokán készülnek. Nincs is jobb annál, mint egy ültetvényen sétálgatva, megismerni a borok minőségét, az egyensúly kiemelt szerepét. Gondoljunk bele, milyen előnyei vannak egy öreg tőkének egy fiatallal szemben. Egy ifjú növény nagy gondot fektet a vegetatív részek a levelek kifejlesztésébe. Ezek lényegében napelemek, melyek magukba gyűjtik az energiát, ami a bogyók cukortermeléséhez kell. Ahogy öregszik a tőke, egyre kiegyensúlyozottabbá válik a növekedése. Akkor már nem lesz olyan hatalmas a levélfelület, így a fürtök részlegesen kikerülnek a napfényre, ahol a talaj szegény, mint például itt is, a fürtökben lazán állnak a bogyók. Ez fertőzésvédelmi szempontból igen előnyös. Ráadásul a bogyók egyforma érettségi szintjét is garantálja. Egészen különleges. Ha minőségi bort akarunk készíteni, fontos, hogy a bogyó húsa koncentrált legyen. Lemérem tolómérővel. Körülbelül 1 cm-esek a szemek. Remek. Nagy testű és koncentrált bor alapanyaga lehet. És mindezt a növény maga alakítja úgy, hogy a legelőnyösebb tulajdonságait mutassa. Most pedig hadd mutassam be önöknek a nagy hadvezér Córdoba leszármazottját. Carlos Falcó az egyik legősibb spanyol családtagja, aki büszkén viseli a Griñón és Castelmoncayo márkiának címét. Y Marqués de Castelmoncayo. Könnyen rátalálok, hiszen tudom, hogy mindig kint van a szőlőben. Carlos Falcó azok közé tartozik, akik a legtöbbet teszik a spanyol borkultúra megőrzéséért. Az elsők között létesített csepegtető öntözőrendszert a szőlőben. Úttörő volt abban is, hogy Cabernet Sauvignon-t, Syrah-t és Petit Verdot telepített Spanyolországban. Emellett az ibériai félsziget hagyományos fajtáival is foglalkozik, melyek híressé tették Hispániát az ókori Róma idejében. Michel Roland kijelentette, hogy ez a legjobb Petit Verdot az egész világon. Azt mondta nekem, mindenütt szokta ajánlani ezt a fajtát a házasításokhoz. Ha medokban, itt, Dél-Afrikában, Chilében, Argentínában jár, vagy éppen olyan napavölgyi pincészeteknek ad tanácsot, mint a Screaming Eagle. De azt is leszögezte, a miénk az egyetlen vidék, ahol 100% Petit Verdot is bátran lehet készíteni. Ezt mindig is házasítani való fajtaként tartották számon. Nem tudom, mi van itt a terroárban, ami megtartosítja a Petit Verdot, ezt mondta. Mikor telepítetted ide ezt a fajtát? Nos, ez volt a legelső ültetvény Bordon kívül. Kóstoltuk a Chateau Margaux-nál, nagyon szép bort adott. Az ültetvények alig 2%-át teszi ki ez a fajta, de abban az évben tökéletesen beérett. Remek alapanyagot adott. Mondtam is, hogy nekem ez kell, viszem magammal Spanyolországba. Erre az ottaniak azt felelték,
felelték, hogy nem ajánlják, mert nagyon nehéz bánni a fajtával. Emlékszem, a fickó azt mondta, most vagy 20 évig nem lesz még egyszer ilyen jó beérett termés. Akkor sikerült is lebeszélnie, de pár évvel később, 2002-ben megvettem, és nem bántam meg. A Cabernet szőlőt is te hoztad el ide, igaz? Igen, egy kamionon érkezett, almafák alá dugva. A fákat a Loire-völgyből szállították le egy másik itteni birtokra, Gredóba. Én meg beszéltem a francia sofőrrel, hogy ha már úgyis erre tart, legyen szíves, álljon meg a Chateau Margaux-nál, mert ígértek nekem onnan néhány Cabernet. Megsopárkodott, hogy le fogják tartóztatni a határon, mert ez még Franco idejében volt. Mondtam neki, hogy ha baj van, kenje rám az egészet, majd én leülöm a büntetést. De tudtam, hogy nem zárnak börtönbe azért, mert jó bort csinálsz. Az ültetvényen sétálgatni Carlos Falcóval olyan, mintha borászati és történelmi leckét vennénk egyszerre. Carlos nem kérkedik, de felteszem magamban a kérdést, vajon lehetne ugyanilyen népszerű a spanyol bor, kivált kép a melegebb területekről érkező palackok, az ő áldásos tevékenysége nélkül. Az ő szenvedélyes és kiváló munkásságát megelőzően csak is a hűvösebb régiókban termett szőlők borai válhattak nemzetközileg ismertté. Carlos változtatott ezen. Az ültetvényen tartott mesterkurzus után kiderült, hogy vendéglátónk a pincében is megállja a helyét. Borászával együtt mutatták meg, miként választják ki a legszebb fürtöket, majd többfajta mustját is megkóstolhattuk. Még a véleményemre is kíváncsiak voltak, ami nagy megtiszteltetést jelentett nekem. Carlos ezután otthonába invitált egy gyors étkezésre. Házvezetőnője a világ legfinomabb omlettjét készítette el nekünk. Egyben arról is meggyőződhettem, hogy a stábunk az étel- és italfotózás terén is vérbeli profinak számít. Hamarosan arra is fényderült, hogy az omlet egyik hozzávalója, az extra szűz olívaolaj, mely szintén Carlos birtokán készült, elnyerte a világ legjobb olívaolajának járó címet. Gratulálok! Ez nem vakkóstolás, de ha az lenne, biztos, hogy nem La Manchát tippelném. Ami elsőre beugrik nekem erről a borról, az Bordeaux. Kicsit félve mondom, és nem is tudnám elhelyezni, hogy a folyó melyik partja, de az biztos, hogy kivételes év lehetett, nagy meleggel, száraz év volt, olyan, amit annyira szoktak várni a bordói borvidéken. Kóstoljuk csak meg, mi a különbség. Ott nem lehet ilyen érettséget elérni. Ha La Manchában vagy, mintha egy szigeten járnál. Don Quixote szigetén, ami azt jelenti, hiszek abban, hogy La Mancha roppant izgalmas borvidék lehet. Ide a borászat falára fogunk feltenni egy idézetet Cervantes művéből, méghozzá egy elég hosszút. A szabadság, Sancho, egyike a legdrágább adományoknak, amit az egek az embereknek ajándékoztak. Ahhoz még csak hasonlítani sem lehet azon kincseket, amelyeket magába a föld zár, vagy a tenger rejteget. A szabadságért, mint a becsületért, bátran kockára lehet, sőt, kell is tenni az életet. Azt hiszem, ezen a vidéken a borokat illetően hiányzik ez a szabadság. Régebben megvolt, és próbáltam belevetetni a kasztíliai bortörvénybe is. Sok fajta és sokféle borkészítési eljárás engedélyezett, de úgy érzem, lehetne rugalmasabb a szabályozás. Remek terroák vannak erre. És nem csak La Manchá-ról beszélek, hanem Castilla-La Mancha egész területéről. Rengeteg kiaknázatlan lehetőség vár ránk. Nemrég beszélgettem erről Robert Parkerrel. Idén májusban ebédeltünk együtt. Ő úgy véli, nem csak ez a régió, de egész Spanyolország az utolsó felfedezésre váró terület a bortermővidékek terroárját illetően. Igazi Pandora szelencéje. Olyasmi, igen. Nos, lenyűgöző és meggyőző volt látni és megtapasztalni, milyen eleganciát lehet elérni a borokban még ilyen forró éghajlati övön is. Egy csipetnyi 21. századi technológia révén. Nincs azzal semmi baj.
Egészségünkre! Tisztán emlékszem arra, amikor úgy 20 évvel ezelőtt először jártam itt és kóstoltam Carlos Franco borait. Akkoriban még csak hasonló minőséget sem lehetett találni az egész régióban. Azóta viszont számos követője akadt ezen az úton, ám Carlos folyton készen áll arra, hogy meglepetésekkel és újításokkal álljon elő. Rengeteg lehetőséget tartogat számunkra a szőlészet és a borászat. Az innováció határtalan, technológia, szenvedély, művészet egyben. Vajon újabb 20 évvel teltével kik lépnek Carlos nyomdokába? Egyelőre ő diktálja a tempót a borvidéken. Nem elég különleges borokat készíteni. Egy borvidék presztízsét jelentős mértékben meghatározza a hosszú élelésű, minőségi borok kínálata. Castilla-La Mancha környéke a brandy alapanyag tömegtermelése helyett a meleg vidéken előállított kiváló borok iskola példájává válhat. Életünk során mi magunk is tanúi lehetünk az eféle látványos átalakulásnak. Én hálás vagyok ezért. Munkatársak: Láng Balázs, Bertalan György, Virág Anita Anna, Johannis Vilmos, Kovács Marian, Kerényi Kata. A magyar változatot az MTVA megbízásából a Masterfilm Digital készítette. Produkciós vezető: Pitka Irén.